elmondott oldalra, Ricsi, de mint próbálsz helyezkedni, úgy, nem mész el annyira, hogy mindig annyira megyünk el, hogy tudjál, mint volt rossz oldalra az. És csak elsők? Persze, szóval egyesek lesznek majd, ami most már csak most nagyjából begyakoroltuk az első menetet, jó? És akkor én ütöttem egyet, akkor úgy fordulok, hogy Ricsi odafér. Nem. Mindig azt helyezkedik, aki ízik. Lenyomva, Fölnekülünk a másikot. És rátapadok a még akkor... Majd kacsincsa aztán, akkor megyek. Készül. Idő. Majd lesz. Megállítva itt vagytok velem szemben, mint a tisztel. Fontosabb. Mint a tiéd. Rossz oldalra. Hát, annyira legyünk el. Vissza tudj eljönni. Azaz. Gyere közel, ne félj. Azaz. Bajok. Már rettel közel. Most hozok szóval. Bajok. Bajok visszajön. El. Hátra a súlyt. Még egyszer. Bocs. Már elrendettem. De még egyszer. Még egyszer. Nem helyeskedik, mozog rá, csak egy bajunk most, újra. Egy baj. Azaz, figyelünk, öntön a kéz. Azaz. Bajok. És a mozgás, bajok. Ez, a végre ráéreztetek, hogy jöttetek, ez az. Amikor mutatom. Nem tűnsz el idő.